kiállításnak. Forrás Sándor kuriózumnak számító gyűjteménye kézifestésű alumínium teljes kannákból áll. A gyűjtő célja egyrészt az, hogy megmentse ezeket a tárgyakat, mint élelmiszer, ipartörténeti emléket, másrészt, hogy újfajta felületet kínáljon a művészeknek az alkotáshoz. A Tizedes meg a többiek című magyar film legendás jelenetét festi Kempe István. A Spice-ba bujkál az orosz úriember, és akkor ugye ez került a háttérbe. Sinkovics művész úr pedig, ugye, amikor megdöbbent arccal jön ki a Spice-ból, hogy az oroszok már a Spice-ban vannak. Rendhagyó a felület, amelyre ez a kép kerül, egy teljes kanna. Forrás Sándor évtizedek óta tejtermék nagykereskedelemmel foglalkozik. Amikor először rábukkant egy festett teljes kannára, elragadta a szenvedély. Azóta tudatosan gyűjti az üres edényeket. Az alumínium teljes kannák nagyon szennyezett állapotban, kicsit viseltesen kerülnek hozzám. Nagy utat jártak már meg azóta, amióta elveszítették az élelmiszeripari szerepkörüket. Ezután én hozzám úgy kerülnek, hogy ezeket megtisztítom, leápolom, kapnak egy alapcsiszolást, elkerülnek a festőművészekhez, akik ki a maga technikája szerint alapozza, elkészíti rá a festményt, ezután a teljes kannák visszakerülnek. A gondosan katalogizált gyűjtemény most 170 darabot számlál. A teljes kannákra festett képek különböző témakörökben készülnek. Láthatjuk például magyar királyok portréit, mondavilágunk motívumait, a magyar kutyafajtákat, a hazai vadvilág egyedeit és magyar filmek jeleneteit. Ezek a gyűjtő és mintegy 30 alkotó együtt gondolkodását tükrözi. Ennek a kannának például a régi szombathelyi tejüzem adta az ötletet, ahol a platóról az úgynevezett szoknyás cseperre rakodják éppen a kannástejet, és indul a kiszállítás a boltokba. A másik kannán szintén személyes vonatkozásból édesanyám látható, ilyen 15-16 éves kora környékén készült róla egy fénykép, amikor ő már dolgozott, és ezt a fényképet készítettük el erre a kannára. A teljes kanna, mint művészi alkotás hordozó felülete több lehetőséget rejt. Készült újságcikkekből és fotográfiából összeállított dekupás kép. Megjelennek a felületen mezőgazdasági propagandaplakátok, és persze a hagyományos festészeti technikákkal készült alkotások is. Itt a legnagyobb kihívást azt jelenti, hogy egy hengerre festünk, tehát hogy nem egy vászonra, ugye az sík, az mindenki megszokta, de azért egy hengerre másképp kell elhelyezni, tehát teljesen másképp kell felrajzolni is a dolgokat. Meg figyelembe kell venni, hogy ugye nem látni egyszerre az egész hengert, csak egy részletet belőle. Forrás Sándor gyűjteménye folyamatosan bővül, mert használaton kívüli teljes kannák még mindig porosodnak a padlásokon. Az 50-es évek közepétől, amikor a vaskannákat lecserélték erre az alumínium kannára, onnantól voltak nagyjából a 70-es évek közepe, 70-es évek vége, talán még a 80-as évek elejéig is forgalomban voltak. Ugye ezekbe mindig élelmiszerboltokba, cukrászdákba, közétkeztetésbe nagyobb mennyiségű tejeket vittek, és amikor ahová az üveges tej például nem volt alkalmas, és miután bejött a közétkeztetésbe is a nagy kiszerelésű zacskós tej, illetve a fogyasztói világba a zacskós tejek bekerültek, onnantól fogva gyakorlatilag ezek kiszorultak. A most bemutatott festett teljes kanna válogatás március 26-áig látható a szombathelyi Agórában. Én még a nagymamámnál ittam ilyen teljes kannából, nem volt egy élvezet, de jó volt. Félvetisztellek. Nálunk nem volt ilyen. Melyiket vinnéd otthonra? A Bud Spencer-eset, a Marilyn Monroe-set, a Pulisat? Nem, nekem nagyon tetszett a Sinkovicsos, úgyhogy lehet, hogy az, ha elkészül. Hazabeszélsz, igen. Zenével